Ne éljetek meg, SP picit furán viselkedik, most ön is meglátta alsógatjában, SP-t teljesen megbolondult. Te őt megláttad alsógatjában. Én elég gyakran láttam a Petitet. Elég gyakran látom a Petit. Atya úristen. Na jól van, nézzük, hogy Kozinak hogy sikerült átölköznie, hogy sikerült felvennie Columbo szerepét. Fiúk, tietek a szó. A Comet gömböt idén kapja Kozi! Alias Columbo. Columbo felügyelő. Gratulálok! Ez a ruha, ez már önmagában megér egy szép tapsot. Nagyon szépen köszönöm. Hát nem is tudom, hogy mit van tüzed? Csak itt a szívemvel. Na, meg kell köszönnöd oda szépen a kamerába, köszönd meg a gömböt. Megketyek az óra már. Ja igen, hát De Columbo nagyon szép. stílusban, nagyon fontos, Columbo stílusban. Igen. Akkor a felség, amikor megmondta, hogy ezt a gömböt én viszem egyszer haza. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, csókolom a szíveteket, jók legyetek. Nagyon végre kis taps. Kis taps. De azért jártas. És most kéne azt, hogy ja, és még valami. Tehát most kellene még visszafordulni. Igen, ez igaz. Columbo stílusában. Hajjal felejtettem. Úgy. Ellopták a Comet gömböt. Nagyon szép. Köszönjük szépen, tényleg most jár a tapsakor. Ez azért, ez kreatív volt, azt kell, hogy mondjam. Basszus, én nem vagyok színművész. Még nem vagy az, de egy sorozatban be tudunk majd rakni téged. Ugye Peti, majd el tudjuk itt. Jó. Értékeljük a produkciót, fiúk. Értékeljük a produkciót. Hát Túlságosan nem lehet, tudom. Fél az arcodra adok egy erős. Igen, és a balonkavára megadok egy nem tudom, nekem egy 3-as volt ez most. Nekem mennyiből? 5-ből. Nem, 4-est adsz? Legalább 4-est, persze. De 4-es egyébként. Nagyon szép. Köszönjük szépen az öltözéket. Az összesen 7 pont. Köszönjük szépen. Kozi, gyere ide, légy szíves. Üljek le? Hát ülj le, gyere ide, igen. Picit. SP, te vagy a következő. Köszönjük. Neo szerepében, ugyebár kérlek menj oda és mondd el a köszönő beszédedet, tehát nagyon fontos, hogy minden előadó, akit jelöltek a legjobb férfi előadó kategóriában, be kellett öltözniük valamilyen híres embernek, és köszönő beszédet kell mondani. Na, idei. A rózsaszín, bocsánat, csak még a rózsaszín bugyi, amit itt láttunk most, az már hozzátartozik, ez az alsógatya? Alsógatya. Picit tangás volt, azért mondtam bugyi. Ne úgy beszéljünk róla, hogy nem látjuk. Gyere be, SP, köszöntjük Neót és A Matrixból. Oda néz. Sziasztok. 30 kiló. Kétféle verzióval készültem. Ez a Neo Light. Neo Light. Hi, my name is Justin Timberlake, you're watching Viva TV. Ez az egyik, ez nem a Neo. Ez az egyik, ez elég gyenge, most jön az erősebb. Az erősebb verzió. Vége itt a nyár. Ez nagyon erős, szuper volt, nálam megnyerte! Ja. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Köszönöm a lehetőséget, és world peace. I just want peace. Stop the war. Menj helyedre egy. Várj. Tényleg akkor villancsuk ki a rózsaszín alsógatját, tehát az nem mutassál már, hát tényleg rózsaszín. Ez az, amit nem hinnék el. Gyerekek, ezt nem hiszem komolyan, tehát tényleg sokat készültél erre a beszédre? Tehát, hogy Az én pontszámhoz. Pontozzatok, fiúk, ha lehet. Szuper volt. Szuper volt. Egy pont, igen, az megérdemel. Mondta ki. Nem. Egy. Nem, tehát eleve úgy kellett volna, hogy a Neo stílusában, hogy te telefonon keresztül érkezel meg. De most eleve. Akkor meg rajta van. Igen, az is nem érdekes, a másik pedig az, hogy ugye a két gömb közül kellett volna választanod, ugye a piros vagy a kék gömb közül kellett volna választanod. Egyrészt, másrészt nem volt nálad megköszönni a párnagyártó cégnek, ugye, hogy semmi, hogy senkinek nem köszöntél semmit. Így van. Ez akkor 2 pont, és egy pontot adsz neki? Egy az... Igen, én akkor is kedvenc tanáromat idézném, Üle egyes. Na jó van, Márk, akkor... Úristen, ezek után. Viszont neked illik most, hozzád illik ez a stílus, aminek beöltöztél, mert ott te James Bond vagy, komolyan. És akkor a Comet gömbölyű megy Markhoz, alias James Bondhoz. De jó vagyok, engem nem is. Köszönöm szépen a
a királynőnek, természetesen a királynőnek. Hogy hívják a formát magyarul, aki csinálja neki a kütyüket? Pákó! Minden köszönöm neki, hogy csinált nekem ilyen jó kis órát, amilyen nagyon futurisztikus, és mindenkit megölök vele. Pákónak. Pákó. Ne viccelj már velem, nem hívják Pákónak. Milyen az a lényeg, hogy örülök, hogy szolgálhatom az Egyesült Királyságot, és mit szokod mindig kérni? Mit szokod mindig kérni? Kicsit mi? Martinit? Teljesen minden. Keverve és nem felrázva. Mindenki kérnek szépen egy martinit, és sziasztok. Mindenkit megölök és megverek. Mondhatnám, hogy jó volt. Köszönöm. Egyébként lehet, hogy az önök készülékében van a hiba, csak külön összevonta így kérnék már tinit. Tehát, hogy így akarta így külön választani. Már egy tinit szeretne. Igen, mert még régen az idősebb lányokat szerette Mark, de most már a fiatalabbakat az volt a baj ezzel egyébként, hogy nem mondta ki, hogy köszönöm a gömböt. Nagyon nagy baj. Reméljük, Peti jobban fogja csinálni, tiéd a színpad. Még lesz a pontoztól, egyébként végül is pontozása se jön. Nem, ez szerintem egy erős 3-as volt. Összesen. Csak 2-es jobb volt, mint SP, de csak egy... Jó, az 5 pont. Peti azt a szerencsés, abban a szerencsés helyzetben van, hogy használja otthoni ruháit. Peti saját magát adhatja végre. Ennek a gömbnek a nyertese 2009-ben. Thomas! Hát srácok, szeretném megköszönni Attilának, köszönöm szépen Attila, vigyünk meg egy koktélt a kommenten, köszönöm a díjat, srácok, nagyon szépen köszönöm, gyertek velem strandolni bármikor, jó érzés veletek itt lenni, srácok, Ferrarem kint áll, ti is gyertek nyugodtan, csajok, nyugodtan bemegyünk, aztán jó lesz nekünk minden. Szevasztok, köszönöm szépen, SP-nek mondtam, igen, Ben, tessék? Nem szóltam! Hogy 1 perced van és vége, így fognak integetni a köszönöm szépen, Attila, anyukám, Isten, és mindenki más, kutyáim, szevasztok. Nekem nem köszönöm, nem bocsánat. Köszönöm szépen, Ben, és Krisztián, köszönöm szépen. Mondd a neved ez a Bongyorka. Énekel! James and Kozinak, köszönöm szépen, szevasztok. Na, fél percünk van, hogy értékeljük, fiúk, hány pontot kap? Hát ugye hiányzott a bajusz, tehát a bajusz. Igen, bajusz nélkül nem Melkasszor megvan. A Melkasszor megvan, akkor mégiscsak 5 pont. Jó, nekem akkor 3. 3 pont, az összesen 8, akkor ki nyerte meg ezt a mai versenyt? Nem számoltuk, te számoltad. Én hát a pontok alapján megy, akkor mindenféleképpen Puskás Peti nyerte, vagy neki 8 pontja van. Vagy SP? Vagy melyik PP? A PP, a Puskás Peti. Na jó van, köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok, este találkozunk a kommenten, innen folytatjuk, mi pedig az interaktívot, ezt a különleges interaktívot, maradjatok velünk.